Akkumulátor, 2-s stick type, 2-stick type. Yeah. Azaz, most SR36 Series Gen 3 SRC Mini Type, bla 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 bla. C, SR36C, tehát a legrövidebb. Igen. Ági, van kiszedve neked jégé mellé? A markingokat elfelejtettem az SR4-esről, de lényegtelen. Tehát meglepően szép összhatás, tehát kicsit ilyen matt színű, nem annyira fényes, jobb felületű, mint a JG G36C-je. Érezhetően puhább hátul a váltámasznak a vége, a tusattalp. Nyilván mágnes ezt se fogja fogni, nem fogja. Alapfelszereltség ugye a 3 oldali ras, meg a szíjakasztó előle hátul, irányzék. Ugye mágnes nem fogdossa, tehát G36-nál esélyünk sincs arra, hogy bármit fogjon a mágnes. Ez az én poénom. Igen. Tárfészek. Ja, pinek érdekesek, mert ezeket a jégén nekem sikerült eltörnöm az egyiket. És a pinek ebben mind szép mágnes fogta dolgokból vannak. Egyébként a kokásos felszereltség, igaz, meg ugyanúgy lehet szíjeszedni. Ez az. Ez mire volt jó? Kifújtam belőle az iportát. Nézd már egy csomó helyen. Hey, hát ki lehet iktatni belőlem gyárilag. A biztik, meg a hozzávaló fölösleges kábeleket is. Jó. Állítólag ezek egyébként 65-ös részcsővel vannak szerelve. Belső csővel. Nem kell különösebben ezt csőre költeni. Meg egyébként csak kell, ez csak ilyen felhasználó izgalom. Az anyaga tapintásra nagyon jó egyébként, és szerintem ez is üvegszálas fólia, minden már ezt Na, igen, tűzváltó. Határozott kattanással jár előre-hátra. SRC logó a talpon. Ja, igen, a tárki oldalja, amit láthatod, az mutatóujjal is működtethető. Billentyűről leugró ujjaddal ki tudod oldani a tárat. A homlokomról csöppent le az izzadság. Lényegtelen. Igen. A tusatalp. Jó masszív váltámasz. Irányzék imbusz kulccsal állítgatható. Nézd már! Na ez lol. Oda nézd, milyen irányzékot van, nem lehet rajta átlátni. Ezt is le kell törnöm ahhoz képest, hogy jól működjön. Abba bele kell reszelni egyet, hogy ez irányzékként használható lehessen, de poénnak király. Szép a határozott kattanás, imbusz kulcsa, azt mondtam. Próbáljuk ki, könnyebben törik, mint a klasszikalni? Jaj, azt majd mondd a Brownnak. Igen. Ez az, ott a hop-up kamrája egyrészes, tehát a JG G36-tal ellentétben egy darab spiát értem. Van ilyen kamra külön? G36 kamra van? Aha. Meg tudjuk mutatni itt a népnek, hogy milyen kamra van benne. Ne, iporka hegyek. Sok siker. Köszönöm szépen. Hát ezt én nem fogom tudni kibontani. Na az a lényeg, olyan kamra van benne, ami eltér a G36, tehát a JG G36-osétól, tehát aki már látott olyat, az most erről azért nagyjából ki tudja következtetni, mi a különbség, aki meg nem látott, annak meg úgysem jelent ez semmit. Jó, jaj, nem tudom visszarakni, jó, nem baj. Tehát a rélek szépen CNC, mart, cuccosok, jó élesek, szépek, stb. Alumínium, meg minden. Mit mondjak még? Nagyszerű, gyönyörű, szép. Árban is egész jó. Ha jól emlékszem, 50, mennyi volt? A jószág. 53 rémlik, ki van fő oldalon. Rögtön mindjárt megnézzük. Mondom, én borzasztó nagy anti-G36 fan vagyok, tehát én neki soha büdös életben nem fizetnék G36-ért, de most egy kicsit úgy meginoktam, hogy ezt így láttam.
Látom a könycseppeket a szemedben. Igen, meg a homlokomon is, de ez valójában az izzadságtól van. No. Egész megtetett. Nagyon tényleg erős, masszív. Köze nincs annak ahhoz az érzéshez, hogy megfogsz egy G36, egy jégi G35 és ripeg, riszeg, rosszabb, minden. 52, de 5. Aha. Tehát szerintem ez egy tök jó barátja. Valószínűleg egyébként egy... Nézd már. Hát a bolton lehet, hogy itt igazgatnod kell. Ez az előre ugrott, jó. Egy kicsit nehezen jár, beszélkonozod, azt jó lesz. Hát lehet, hogy egy hosszút meg kéne ebből kockáztatni, vagy egy kát. OSG 50-es gumit meg elfogyott, mint állat, igaz? Nincs. Nincs. Jó. Akkor rendeljél belőle sokat. Utolsót elvitted a barátunknak. Igen. Jó, köszöntem a figyelmet. Ó, ja igen. Tartozik egy darab hiccup. Szokásos macskalövős. User manual 120-as videó. M120 400 fps. Alapból ezek ilyen 300, 330, 350-nel tudnak lőni csőhoztól és felszereltségtől függően. Igazából próbáld ki, hogy ez jó neked. Aztán utána rakasd bele a 120-as rugót, ha mégsem. De szerintem bőséggel elég lesz. Ja igen, tisztító pálca, végül. Ehhez semmilyen rakkú, minitáltatúja kell bele. Nagy nyomatékú motorja van vajon ennek is? Ja, ugye mágnes a mágnes, azért annyira nem móka, de... Oh. Király! Nagy nyomatékú motorja van. Oké. Nucsá. Szóval, SRC-hez jár plusz sín. Igaz? Szereléksín, igen, Nem pontosan. ezt mondtad az előbb. G36 short szereléksín. Hú, nem az önmagában meg szíjakasztóval együtt. Ja, nem a szíjakasztó jár hozzá. Meg az alsó sín is jár hozzá a jégéhez. És ugye a jégébe a pinek, azok nem fogódnak meg a mágnes által. Illetve azon semmiféle marking nincs. Sincs. Philips, azaz csillagcsavarokkal van fogva az egész. Eléggé határozottan kattanik be a helyért, de mintha könnyebb is lenne. Nem könnyebb. De könnyebb, sokkal könnyebb a jégé. Úgy maga az anyagnak a felülete az emlékeim szerint egy kicsit fényesebb volt a jégén, de ezek az újabb verziók ezek szerint akkor már nem olyanok. Ez se fogja a mágnes. Egy bolt catch imitáció mindegyiknél megvan, de SRC-nél megkapod ezt a plusz tárkioldó izgalmat. Mennyi most a célja a jégéből? Hm. 36. Hát ennek ellenére én megvenném azért az SRC. 36. Ugye maga az egész hopkamra szerkezet tök más, mint a jégi esetében. Hú, mennyi videót rakok én fel ma. Az egésznek a textúrája. Királyok. Ez a jégi. Az meg ott mind az SRC. Hú, rá kell majd mondanom, hogy a depó támogatásával készültek ezek a rendkívüli felvételek. A depó nem támogatta, ide betörtél és elkezdték kamerázni. Értem. Értem. Jó. Én meg cserében nem láttam, mert hoztál kávét. Látjátok gyerekek, kávé kedvezmény. A Kinder Bueno-t is szeretem. Oké. Hol van röviden 4?